létező Szent László legenda és mi az, ami az én elmémnek a terméke. Magához, ami a Szent László íjához kötődő konkrét legenda, azt elmesélnéd esetleg nekünk? Itt most ugye csapdába csaltál, mert a Szent László íjáról nincs jegyzett legenda, viszont van egy Szent László nyila néven is ismert gyógynövény, Szent László tárnics, genciána, keresztesű, tehát tájegységenként más-más neve van. Van egy gyógynövény, amit Szent László nyilának is neveznek, és ehhez kapcsoltam én egy kitalált legendát, egy kitalált történetet, ami aztán a könyvnek a végén derül ki, hogy mi a köze és mi köze van tulajdonképpen a Szent László íjának, a Szent László nyilához, és hogyan derül ez ki. Ezt elárulod, vagy derüljön majd ki a könyvből, aki elolvassa? Hogy mire jó ez a Szent László? Én erre gondoltam. Nyila? Hát mégis elárulom, mert szerintem sok többen vannak itt, akik olvasták, mint akik nem. A legenda szerint a Szent László nyila gyógyfű úgy kapta az elnevezését, hogy a pestis járvány során, a Lászlóid, a Szent László királyunk idejében dúló pestis járvány során egy isteni sugallatra Szent László király kiment a sátra elé, felhúzta az íját, elvőtt a semmibe egy nyilat, egy nyilvesszőt, és amikor az lehullott, akkor az egy gyógynövény szárát ütötte át, és hát ennek a gyógynövénynek a segítségével gyógyították a pestist. Most tudjuk, hogy a pestis az ilyen formájában nem gyógyítható, illetőleg nem volt gyógyítható, de ez a legenda, ez egy valós legenda, ezért is hívják ezt a növényt Szent László tárnicsnak és Szent László nyilának. És hát tudunk el azt is, hogy 1347-ben, amikor a Szent László íja című regényen játszódik, akkor indult el egy újabb pestis járvány Európába. A Krím-félszigeten volt a genovaiaknak egy erődje, amit a kipcsak tatárok megostromoltak, és hát úgymond ekkor történt az első biológiai hadviselés, illetve a biológiai fegyver bevetése, ugyanis ezek a kipcsakok azt csinálták, hogy a pestisben elhullott társaik, harcosaiknak a testét követő gépekkel bedobták a falakon belőle, hogy megfertőzzék az ottaniakat, ez valóban így is történt. A genovaiak a menekülések során hurcolták be Európa belsejébe a pestist, ami aztán 1948-49-ben végigdúlta Európát. Érdekes módon magyar földön sokkal kevesebb áldozatot szedett az akkori pestis járvány, mint Európa más részein. Ennek valószínűleg az az oka, hogy itt azért nem voltak annyira sűrűn lakott nagyvárosok, szép tagoltabban, kisebb falvakban, kisebb elszólt településen laktak az emberek, és nem tudták annyira egymás között terjeszteni a kórt. De a regény az annak a misztikáját dolgozza fel, hogy volt egy ilyen
egy gyógynövényünk. Volt egy ilyen történés, hogy itt sokkal kevesebben betegedtek meg, mint Európa más részén, és ennek mentén épül fel a történet. Ez volt az alapötlet, a Szent László Tárnicsról olvastam egy legendát, és ennek az alapötletnek a története mentén fűztem fel a sztorit, ami nem mernék úgy írni helyszínről, hogy ne láttam volna ott. Persze itt is vannak úgymond a valósághoz képest változások, változtatások, de mind olyan, ami úgy gondolom, hogy elképzelhető. A Szent Lászlói az talán nem annyira történelmi regény, mint a Kőfaragó, inkább ez egy kicsit ilyen misztikummal átitatott kalandregény. Ez mennyire volt tudatos? Nem volt tudatos, mondottam, én intuitíve írok, tehát ami kikívánkozik belőlem, ami jön belőlem, nem volt ez tudatos koncepció. Valóban, amikor elkészült, én magam is tartottam tőle, hogy majd az olvasók úgymond kritizálni fogják, hogy ez valójában nem is történelmi legény, de a helyszínek történelme az valós. Tehát úgy gondolom, hogy a történelmének is nevezhető. Valóban több benne a misztikum és több benne a fantázia elem, mint a Kőfaragóban, de hál' Istennek jól fogadták az olvasók. Olvasói véleményeket jó, hogy említed. Azt akartam még kérdezni ezekkel az olvasói véleményekkel kapcsolatban, hogy olvastam több helyen, hogy nehezteltek Kőfaragóban, és ugye a Szent Lászlói sem mentes a nagyon realisztikusan ábrázolt erőszaktól, illetve túlfűtött, már sok helyen azt mondják, hogy pornográf erotikától. Volt ezzel valami célod, vagy tudatosan tetted bele? Igazából különösebb célom nem volt vele, tehát úgy érzem, hogy nem is öncélúak ezek a fejezetek vagy jelenetek benne. Azt azért tudni kell, hogy az egy kemény világ volt, tehát ez egy borzasztóan erőszakos világ volt. Ott történtek, hétköznapi volt a kegyetlenkedés. Valóban nem, tehát ez valóban felnőtt irodalom, nem ifjúsági irodalom. Igen, kaptam ilyen kritikákat, figyelembe is vettem, tehát a Szent Lászlóiában már kevesebb ilyen történet van, de ott sem finomítottam, mivel mondottam, ez egy ilyen kemény világ volt, és úgy hiszem, hogy így érdemes ábrázolni. Elbírnád képzelni, hogy valaha valamelyik regényedből, akár mind a kettőből film készüljön? Hát elképzelni elbírnám, minden további nélkül. Az összes kérdést föltetted, amit én akartam tenni. Igen, hát mindenképpen elbírnám képzelni. De erre lássuk be, a csekély, nagyon csekély, mondhatni a nullával egyenlő a bizonyoség. Valószínűleg ez nem fog bekövetkezni, de elképzelni. Dolgozol-e most valami? Írsz-e valamit? Igen, természetesen írom a harmadik regényemet. Most mi a szerkesztővel, meg hát a szerzők a kiadóval nem oldalszám vagy lapszám alapján szoktunk beszélni a könyvekről, hanem karakterszám alapján. Mert hát ugye
egy oldal, ha leíró részt tartalmaz, sokkal több karaktert tartalmaz, mint hogy párbeszédről lenne szó, úgyhogy mi karakterszám alapján tartjuk nyilván a könyveket. A Kőfaragó az jól emlékszem 720 000 karakter körüli, a Szent Lászlói az olyan 660 000 karakter körüli. Már nem emlékszem pontosan a számokra, de nagyságrendileg így van. A regény, amit most írok, annak a tervezett karakterszáma az szintén ilyen 700 000 körül van, abból 400 000-re készen vagyok, tehát a jó felével meg vagyok, úgyhogy össze jön a újabb könyv. Maradsz a 14. században? Maradok a 14. században. Magyarország? Hát maradok a 14. században, főleg Magyarországon, de ez a regényem kicsit másabb jellegű lesz, mint az előző kettő. Nagyobb távlatokban, területben is, és időben is nagyobb távlatokat fog felkarolni, és az akkori határokon is kilépek, tehát lesznek olyan fejezetek, cselekmények, történések, amik Európa más részén játszódnak. Úgyhogy most eleinte szokatlan volt, mert a gondolkodásom az általában szűkebb idejű cselekményekre vonatkozott, nehéz volt átállni, de most már ott tartok, hogy is átállt arra, és más jellegű lesz. Beszélgettünk a történelmi regényekről, hogy most, hála jó Istennek, az utóbbi években azért Magyarország múltjával foglalkozó történelmi regények meg sokosodtak. Sokunk nagy örömére szerintem mondhatom ezt, és te magad is tagja vagy a történelmi regényíró társaságának. Mesélnél erről a társaságról, kik vannak benne, mi a célotok? Hát a célunk az egyrészt a történelmi regények további népszerűsítése. Próbálkozunk különböző rendezvényeket szervezni. Igazából mondjuk úgy, hogy van egy mag, akik Budapest környékén élnek és tevékenykednek, ők ebbe jobban benne vannak. Vannak rendezvények, író-olvasó találkozót szerveznek, antológiát adunk ki. Úgy szeretnénk, hogyha minél több emberhez eljut a történelem, illetve a irodalmi történelem. Fábián-Jakab valószínűleg sokaknak ismerős ez a név, ő is tag, Nemere István, ő egy rendkívül népszerű író, ő is tag, ha már felemlegetett Urbánszky László, akkor Csikász Lajos barátom szintén ugyanebben a korban írt, csak teljesen más jellegű könyveket, és még vagyunk egy párat, amit mindenki nem tud most felsorolni, csak az ismertebb neveket említettem. Hát én további jó munkát szeretnék neked kívánni a könyveidhez. És egy utolsó kérdésem lenne még hozzá, hogy az írói tevékenységeddel kapcsolatban milyen közelgő eseményekről tudsz beszámolni nekünk? Hol láthatunk téged legközelebb? Hát, hál' Istennek zajlanak a dolgok. Holnap utazom Budapestre, két okból is. Hál' Istennek sikerült egy napra összeszervezni, úgyhogy két legyet egy csapásra. Egyrészt a
az Országgyűlés Kulturális Bizottságának az elnöke hívott meg egy beszélgetésre a könyveim kapcsán. Bővebbet nem árultak el telefonban, azt mondták, szeretnék, illetve az elnök azt mondta, szeretne velem beszélni a könyvek kapcsán. Úgyhogy holnap reggel az első utoló parlamentbe vezet, ha megérkeztem Budapestre, aztán kora délután egy budapesti regionális televíziónak, a Budapest Európa TV-nek leszek a vendége, ott egy órás műsort fognak velem leforgatni, amit majd a megjelenéskor az interneten meg lehet majd nézni. Úgyhogy egy ilyen forgatásom lesz. Azt mondja, hogy van egy író-olvasó találkozó meghívásom Monorra, de annak még a napja nincs leegyeztetve. Április 9-én Edelénybe a költészet napján fogok verset felolvasni. Aztán április 23-án lesz a 23. nemzetközi könyvfesztivál Pesten a Millenárison, oda megyünk dedikálni. Oda együtt mentek, ugye a történelmi regényíró? Nem, az a kiadó szervezésében történik, tehát oda a kiadóval megyünk. Aztán júniusban lesz az ünnepi könyvhét, ott szintén Edelénybe megyek majd egy író-olvasó találkozóra, és Budapestre dedikálni könyvhét alkalmával. Úgyhogy egyelőre ennyi. Hál' Istennek, akkor van program bőven. Ez mindenképpen jó. Én ennyi kérdést gondoltam volna föltenni. Nem tudom, hogy a kedves hallgatóságnak van-e valami kérdése. Róbert szívesen válaszol, ha felmerült valakiben valami, vagy valami. Mivel már az összeset megkérdezik, most már csak annyit szeretnék megkérdezni, a novelláidat vannak, tudjuk megkaparintani? Hát a novelláim azok némi böngészés után az interneten lehetők fel, tehát azok nem jelentek meg nyomtatott formában, illetve ilyen e-könyves, e-bookos antológiában jelent meg, hogy kicsit hazabeszéljek a Dubicsági Boszorkány című novellám, ami az egyik kedvencem, meg hogy kicsit hazabeszéljek